Ha hazánk válogatottjának jelenlegi keretét és formáját nézzük, talán most lehet a legtöbb esély arra, hogy meglepjék az egész világot a tornán. Az előző videónkban végig tekintettünk az eddigi évek legnagyobb meglepetés csapatain az EB-n, és szinte mindig volt egy válogatott, aki olyan eredményt ért el, amire senki sem számított. Több tényezőt is szem előtt tartva, szerintünk minden esély megvan arra, hogy a 2024-es tornán Magyarország legyen ez a csapat. Na de nézzük is meg sorban, mik lehetnek ezek a kulcs szempontok. Talán az egyik legkézenfekvőbb statisztika, ami pozitivitásra ad okot, az hazánk válogatottjának eddigi formája. Vesztes tétmeccsen utoljára 2022. szeptember 26-án szerepelt a csapat, és ha beleszámoljuk a barátságos találkozókat is, akkor 14 meccsig tartott a magyar válogatott veretlenségi sorozata, amit az írországi mérkőzés tört meg, de Európában ez még így is egy egyedülálló statisztika. Tehát forma alapján egyértelműen Marco Rossiéké lesz az egyik legerősebb csapat a tornán. Természetesen az igazsághoz hozzátartozik, hogy nem igazán találkoztunk olyan ellenféllel ebben az időszakban, amelyik Európa akár top 10 csapatában benne lenne. Ám ettől függetlenül a pozitív mentális hatása egy ilyen idénynek megkérdőjelezhetetlen. Másrészt az is fontos, hogy ezt a kiemelkedő sorozatot 90%-ban ugyanazok a játékosok csinálták végig, mint akik az EB-re készülő keretbe is bekerültek. És ezzel el is érkeztünk második szempontunkhoz, a játékosokhoz. Az utóbbi tornákhoz képest a magyar keret rengeteget javult, és egyre több játékos igazolt topligákba. Összehasonlításképpen a 2020-as Európa-bajnokságon a magyar válogatott kezdőcsapatában 4-5 topligában játszó játékos szerepelt. Idén ez a szám a felállástól függően akár 8-9 is lehet. Igazából a pálya minden területén, tehát a védelemben, a középpályán és a támadó harmadban is találunk ilyen játékost. Arról nem beszélve, hogy Kerkez és Szoboszlai jelenleg a világ legerősebb bajnokságában szerepel. Továbbá, ami egy fontos tényező még, hogy az utóbbi pár évben nem voltunk túl szerencsések a nemzetközi sorozatok csoportjait tekintve, viszont ez most akár pozitívum is lehet. Gondoljunk bele, a 2020-as Európa-bajnokságon egy csoportba kerültünk Franciaországgal, Németországgal és Portugáliával, majd a VB selejtezős csoportunkban Angliával, a Nemzetek Ligájában pedig Olaszországgal, Németországgal és újra Angliával. Ezeket a sorozatokat szinte ugyanazok a játékosok csinálták végig, akik jelenleg is szerepelnek a kezdőcsapatban. Tehát nem igazán tudunk olyan Európában top csapatnak számító válogatottal találkozni, akik ellen ne lenne a magyar válogatott játékosainak, illetve Marco Rossinak tapasztalata. Az pedig csak a habatortán, hogy ez a tapasztalat legtöbb esetben pozitív. Továbbá taktikailag sem változott sok minden a csapatunknál már jó pár éve, és ez ugyanúgy elmondható a szakmai stábról is. Ez pedig szintén egy fontos tényező. Marco Rossi 2018 óta irányítja a válogatottat, ezzel pedig olyan lehetőséget kapott, ami csak kevés magyar válogatott szövetségi kapitánynak adatott meg. Ugyanis neki megvolt a lehetősége, hogy ne a már meglévő játékosokhoz építsen ki egy taktikát, hanem volt ideje a saját elképzeléseit megvalósítani, és ahhoz megkeresni a tökéletes játékosokat. Képes volt egy olyan magyar csapatot összerakni, ahol minden egyes poszton olyan játékos szerepel, aki technikailag és fizikailag is egyaránt tökéletesen passzol a szerepköréhez. Ez pedig olyan masszív alapokat biztosít az egész csapatnak, hogy elhagyható az eddig mindig alkalmazott kötött pozíciós játék. Ugyanis mostanában a magyar válogatott a játékát és a játékosok pozícióit a labda helyzetétől teszi függővé. Ezzel pedig sokkal több olyan helyzet alakítható ki, amire nem tud felkészülni az ellenfél. Tény, hogy ezt a sok mozgást és kényszerítős játékot bírni kell a csapatnak tüdővel, de nem véletlen, hogy Rossi kijelentette, nem csupán labdarúgókat keres a csapatba, hanem kiváló atlétákat is egyben. A legjobban ez az újítás Szoboszlai Dominik szerepkörében látható, ugyanis ő szinte a pálya minden területén felbukkan, akár a védősorból segít felhozni a labdát, vagy az oldalvonal mellett fut el és adja be akár csak egy szélső. Egyébként utoljára a magyar csapat hasonló taktikát az aranycsapat idején alkalmazott. Sebes Gusztávéknál szintén nem volt kötött pozíció, és ezzel meg tudták zavarni a világ összes csapatát, hiszen a pálya bármely pontján emberfölényt tudtak kialakítani. Szóval mindent összevetve és persze a realitás talaján maradva, egy Európa-bajnokság megnyeréséhez rengeteg tényező mellett egy kis szerencse is kell, és ezeket előre nem lehet megjósolni. Viszont ha a magyar válogatott taktikáját, formáját, játékosainak kvalitását és mentalitását nézzük, akkor sokkal nagyobb esélyt látunk a továbbjutásra és akár egy nagyon szép eredményre, mint például 2016-ban vagy akár a 2020-as EB-n. Ráadásul mostanában az európai nagycsapatok sem muzsikálnak a legfényesebben. Tehát szerintünk történhetnek még meglepetések a tornán. Köszönjük, hogy megnézted a videót!
Ha tetszett, akkor szeretnénk megkérni, hogy egy feliratkozással támogasd a munkánkat, és ezzel is segíts elérni a célunkat, amiért már régóta dolgozunk, mégpedig a 100 000 feliratkozót. Neked csak egy gombnyomás, ám nekünk sokat jelentene. Előre is köszönjük!